tehát lesz itt élet, tánc, vidámság, öröm és jókedv. Nagyon vártuk mindannyian ezt a mai napot. Volt, aki azt mondta, hogy gyerekkorában utoljára a karácsonyt várta ennyire. Mert hát a tánc az önkifejezés egyik legjobb módja. Örülök, hogy most ilyen sok fiatal, szép hölgy előtt állok, és... Hol barátok, halljátok! Egy közösségben élsz át élményt, közösségi élménynek százszorozódva üllekedik le itt a lelkedben. Tehát én kívánom, hogy legyen itt együtt boldogan. Nem tudom. Várunk valamit? You know I can be found sitting home all alone if you can't come around. Lehet fotózkodni a kedilekkel! Oda lehet menni a pasihoz is! Gyerünk! Because I'm stuck on you, I'm gonna speak like you. Yeah, yeah, because I'm stuck on you, I'm gonna speak like you. Yeah, yeah, because I'm stuck on you. Szabadtájban az Old Shaka.
Köszönöm szépen, jó voltatok! Következő dal, azt mondom,
Na, Milyen a buli? Jó? Jó? Hogy tetszett a buli? Nagyon, Most hazafelé nagyon. megyünk. Szuper volt és fárasztó. Jól elfáradtunk, kellemesen. Nagyon tetszett, nagyon jó volt, fergeteges volt. Nagyon szuper volt a buli, és azt hittem, hogy nem fogjuk bírni, de nagyon szuper volt. Annyira vitt magával bennünket a lendület, meg a jó zenék, meg az odafigyelés, és élethosszú élmény volt. Szerintem várjuk a következőt. Akkor jó. Örülök neki, köszönöm. Szívesen. Na, itt vagyunk a táncorán, és kérdezném tőletek, hogy éreztétek magatokat a gigabuliban? Nagyon jó volt. Ennyi jókedvű emberrel együtt táncolni, ez isteni érzés. Ezt mindenkinek ki kell próbálni. És azt hittem, hogy másnap olyan izomlázam volt. De nem volt, semmi nem volt. A zene mindent kárpótolt, és mindent elmondott. Szuper, nagyszerű. Nem tudunk más mondani. Gyertek ti is, táncoljatok, próbáljátok Ki kell meg. próbálni, át kell élni, ott helyben, abban a nagy csapatban. Amikor az ember elveszik az társaságban, mert annyian voltunk, hogy a óvári csapatnak a felét se találtam meg a táncparketton. Köszönöm szépen, örülök, hogy jól éreztétek magatokat. Nagyon jó. Nagyon jó volt a gigabuli. Jól éreztük magunkat, megfiatalodtunk, és legközelebb is fogunk menni. Nagyon jól éreztük magunkat, fantasztikus volt, és várjuk a legközelebbit. Milyen volt a gigabuli, hadd kérdezzem meg. Nagyon jó volt. Otthon csak nyavajgok, ott meg semmi bajom nem volt. Köszönöm.